Szeretettel köszöntöm a tanácsos polgármester urat, hallottait és minden más személyt, aki megjelent a tanácsülésen. Polgármester úr összehívott egy soros tanácsülést, mai nap 14 óra alatt. Ennek ezt fogjuk ma végig csinálni. Mielőtt a napirendi pontokat ismertetném, úgy kiküldve egy jegyzőkönyv is a február 23-ai tanácsülésről, hogyha van valakinek valami kérdése hozzá fűzni valója a jegyzőkönyv, ezt kérem jelezze. Ha nincs, akkor kérem szavazzunk, hogy fogadjuk ezt a jegyzőkönyvet, ki van mellette. Köszönöm szépen! A napirendi pontok, amik ki voltak küldve, egy hosszas lista volt kiküldve, kérem a polgármester urat, hogy ismertesse a napirendi pontokat. Kedves képviselőasszony, tisztelt kolléganő, elnök úr, képviselő urak! Tisztelettel köszöntök mindenkit ezen a mai soros tanácsülésen. 20 pontból álló napirendet küldtem ki, ebből viszont a 13-as, 14-es és 19-es napirendi pontokat visszavonom, és ismertetem akkor a fennmaradó napirendi pontokat. Az első napirendi pont keretében javaslom, hogy vonjuk vissza a tavaly elfogadott 120-as számú tanácshatározatunkat, amely köpecbányai területek városi közvagyonba való bevételéről rendelkezik. A második napirendi pont keretében javaslom, hogy a Cimbora óvodának az finanszírozási forráshoz rendeljünk hozzá úgy a bevételi, mint a kiadási oldalon egy összeget, ami a gyerekek étkezésével függ össze. A harmadik napirendi pont keretében javaslom módosítani a 2021-ben elfogadott 56-os számú határozatot, amely Balogh-város területén kereskedelmi egységeket fenntartó vállalkozásokra vonatkozik. A negyedik napirendi pont keretében javaslom, hogy a Miklósvári óvoda épület rendeltetését változtassuk meg. Az ötödik napirendi pont keretében javaslom az önkormányzatnak, hogy a polgármesteri rendeletemet, amellyel egy összeget bevettünk az elmúlt időben a város költségvetésében, hagyja jóvá, és ezt évnegyedekre ossza föl. A hatodik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a Felsőrákosi szennyvíz projektünknek az engedélyezési tervét, valamint az aktualizált költségvetését és indikátorait. A hetedik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a Gálmózes iskolának a régi nagy épülete javításának az engedélyeztetési tervét. A nyolcadik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni egyes legelőterületek leszerződését az azt igénylőkkel. A 9-es napirendi pont keretében a 10-es és a 11-eshez hasonlóan a tavaly elnyert a városi iskolák, óvodák felszerelésének a beszerzésére teendő licit dokumentációt javaslom jóváhagyni. A 11. napirendi pont, a 12-es napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni azt a dokumentációt, amely a 12A, 12B tömbházak szigetelésének a munkálatait kezdeni el. A 15-ös napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni azt a licit dokumentációt, amely a kórház udvar rendezésével kapcsolatos. A 16. napirendi pont keretében tájékoztatom önöket a személyi asszisztensek 2023-as tevékenységéről. A 17-es napirendi pont keretében javaslom módosítani a 2024-ből származó 16-os tanácshatározatunkat, amelyek a Petőfi Sándor és a Gyöngyvirág utca vízi dokumentációját hagytuk jóvá. A 18. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni az egyes helyi érdekű utak és utcák modernizálásának a költségvetését és indikátorait. A 20-as napirendi pont keretében javaslok egy összeg áthelyezését a Gálmózes általános iskola esetében az finanszírozási forrásból az A finanszírozási forrásból. Kérem tisztelettel ennek a napirendnek az elfogadását. Kérem az tanácsot, hogy a küldött napirendén, amit ugye programon ugye 13, 14, 19-es elérődik, ezzel a módosítással szavazunk róla, elfogadjuk a napirendet pontokat, szavazunk igen elvárjuk. Köszönöm szépen. Tanács elfogadta a napirendi pontokat, kérem a programos területet ismertesse az egyes napirendi pontokat.
Az első referenti pont keretében javaslom visszavonni azt a 120-as számú tavalyi tanácshatározatot, amellyel Barótváros magánvagyonához tartozónak igazoltunk néhány köpecbányai területet. A történet már ismerős, hiszen többször került az önkormányzat elé. Köpecbányán 2008 óta a lakások legtöbbségét az önkormányzat birtokolja és adja bérbe, viszont telekönyvileg nem volt ezeknek a helyzete elrendezve. Ennek fogtunk neki a tavaly előtt, amikor fölmérettük, azonosítottuk, és kiderült, hogy város tulajdonában a GOSZMO felszámolásával a város tulajdonába került épületekről is van szó, valamint a bánya tulajdonában lévő épületekről, azon kívül pedig módosult a belterek és a külterek határa, pillanatnyilag nem úgy van, mint ahogy telekönyvi bejelzés van. Szerettük volna ezt tisztázni, és elkészítettünk egy dokumentációt, amelyet jóváhagyott az önkormányzat, viszont a prefektúra figyelmeztetett, hogy néhány pontban kifogást talál benne, és ezért vonjuk vissza a dokumentációt, azt alkossuk újra, és külön más megvilágításban és más részletezésben tárunk elé. Ezért javaslom a tavalyi 120-as határozat visszavonását, és előre bocsátom, hogy egy későbbi időpontban visszatérünk ugyanennek a terület rendezésének egy másik dokumentációval való befogásába a város közvagyonába. Kérem tisztelettel az elfogadását. Köszönöm szépen. Kettő szakbizottságot kérem, hogy véleményezték ki a hallott területet. Hát a szakbizottság véleményezte és átfogadásra javasol. Köszönöm szépen. Valakinek kérdése vagy javaslata a hallott területtel kapcsolatosan, ha nincs, akkor kérem szavazni, ki van mellett, hogy elfogadjuk a hallatot. Köszönöm szépen. Második napirendi pontot kérem, ismertesse a programsorát. A második napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a Cimbora napközi otthon költségvetésében egy 210 000-es összeg befogását úgy a jövedelmünknek kiadási oldalon megfelelő évnegyedi részletezéssel, amely a napköziben, valamint az óvodából járó gyerekek szülői hozzájárulását tartalmazza az étkezés tekintetében. Korábbi években is megtettük ezeket, illetve költségvetés kiegészítést is hoztunk ebben az ügyben, például a tavalyi végén, amikor az év elejéhez számított gyereklétszám végül szeptemberben megnövekedett, és ezért többet bevételt és többet kiadást kellett a költségvetésünkbe befoglalnunk. Mint említettem, ez kimondottan az élelmiszer megvásárlására vonatkozik, és ezért szükséges ennek a tételnek a rendezése. Kérem tiszteletre az elfogadását. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottság megtárgyalt és elfogadásra javasolja a hallott területeket. Kérem a három szakbizottságot is. Három szakbizottságon is megtárgyalt és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Kérdések, javaslatok. Nincs, akkor kérem szavazzunk róla, ki van mellett, hogy elfogadjuk a határozatot. Köszönöm szépen. Hármas napirendi pont A harmadik napirendi pont keretében javaslom megmódosítani azt a 2021-ben hozott 56-os számú tanácshatározatot, amellyel nevesítettük azokat a kereskedelmi egységeket, amelyek szükség esetén, tehát katasztrófa helyzet, valamint háborús helyzet esetén a lakosság számára élelmiszer cikkeket, higiéniai cikkeket és más fejadagokat szolgáltatnak ki. Egy 14 pontból álló lista van, 14 kereskedelmi egység kell ezzel foglalkozzon, vagy Isten sose kerüljön el rá sor, viszont ezt a határozatot meg kell hozzuk. Kérem az előterjesztett anyag szerinti megszavazását. Köszönöm szépen. Hallgass az előcsinálók. Megtárgyaltak és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Kérdések, javaslatok? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk, ki van mellett, hogy elfogadjuk a határozatot. Köszönöm szépen. Négyes napirendi pont. A negyedik napirendi pont keretében javaslom megváltoztatni a Miklósvári óvodaként szereplő épületnek a rendeltetését orvosi rendelő számára. Azért van szükség rá, mivel a közvagyonunkban ebben a pillanatban még mindig óvodaként szerepel, viszont orvosi rendelőt szeretnénk belőle átalakítani, úgy, ahogy azt a költségvetés jóváhagyásakor megbeszéltük, és hozzá is rendeltük a megfelelő pénzügyi eszközöket. Elmondom, hogy 2022-ben leveleztünk a megyei tanfegyelőséggel is, hiszen oktatási célra szolgáló épületeknek az átalakítását ők kell véleményezni, viszont mivel már akkor 2022-ben több mint 3 esztendel nem folyt benne oktatási tevékenység, így ők nem kellett ezt jóváhagyják, és nem kell semmilyen más
további eljárás sem, egyszerűen csak a tanács határozata szükséges ez, ezért kérem tisztelettel elfogadni ezt az előterjesztést. Köszönöm szépen, harmadszor bizottságot kérdezem. Megtárgyaltuk és elfogadásra. Köszönöm szépen, kérdés, javaslat. Ha nincs, akkor ezt szavazunk, a szavazatvezető ki van mellett, hogy elfogadjuk. Köszönöm szépen. Ötös napi rendi pont. Az 5-ös napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni az általán kibocsátott 42-es idei polgármesteri rendeletben foglalt költségvetés módosítást, amely a következőt érintette. A tavaly augusztusban a kormány elindított egy olyan kezdeményezést, hogy a meleg ebéd programot kiterjeszti 1000 iskolára, és ebben a mi Gálmózes általános iskolának is szerepet kapott volna. Úgy volt, hogy az ősz folyamán a programnak a jóváhagyása elindul, a pénzkiutalások megtörténnek, hogy lehessen lejáratni a viszitet az év végig is, januártól, tehát nem tanévre, hanem pénzügyi évre lehessen melegebédet biztosítani ennek az intézménynek a diákjainak. Viszont ez ásikadt a tavaly ősszel általánosan emlékezett pénzügyi hiányra hivatkozva, és aztán meglepetésünkre március 7-én megjelent egy kormányhatározat, amely magába foglalta, hogy a Gálmózes általános iskola tanulói számára melegebéd címen 882 000-re utalja a kormány, amit rögtön sürgősen be kellett venni. Erre van egy derogálása a közpénzügyi törvényben, megtettem a polgármesteri rendelettel, viszont kell hivatalosítani az önkormányzat jóváhagyására, ezért kérem tisztelettel, hogy a 882 000-re fogjuk be a város idei költségvetését. Köszönöm szépen, az egyes bizottság megtárgyalt és elfogadásra javaslatot. Ha vannak kérdések vagy javaslatok, ha nincsenek, akkor kérem szavazzunk róla, ki van mellett, hogy elfogadjuk a tervezetet. Köszönöm szépen. Hatosnak rendőrünk következik Rákosi szennyvízhálózat. A Rákosi szennyvízhálózat projektjével eljutottunk a harmadik fázisig, amikor az engedélyezési tervfázisban kell jóváhagyjuk. Ugye ez már szétlettházás, már megterjesztés ismeretes az önkormányzat előtt. A tartalmi részeket nem is ismertetném, azt viszont igen, hogy egyúttal aktualizáltattuk a több mint 2,5 éves műszaki gazdasági mutatókat, valamint a projektnek a költségvetését a kiküldött anyag szerint. Kérem tisztelettel ennek az elfogadását. Köszönöm szépen. Kettős szakbizottság. Kettős szakbizottság megtárgyalt és elfogadásra javasol. Köszönöm szépen. Kérdések, javaslatok. Ha nincs, akkor én szavazunk a tervezetről, ki van mellett, hogy elfogadjuk. Köszönöm szépen. A 7-es napirendi pont keretében javaslom a Gálmózes iskolának a régi nagy épülete felújítására elkészített műszaki engedélyeztetési terv jóváhagyását. A tartalma az utolsó fázishoz képest, tehát a megvalósíthatósági tanulmányhoz képest nem változott, viszont ezt a lépést is be kell tartsuk ahhoz, hogy a 907-es kormányhatározat minden követelménynek megfelelő. Kérem tisztelettel ennek a napirendi pontnak az elfogadását. Kettős szakbizottságot kérdezem. Kettős szakbizottság megtárgyalt és elfogadásra javasol. Köszönöm szépen. Kérdések, javaslatok? Ha nincs, akkor kérem szavazzunk róla, ki van mellett, hogy elfogadjuk a tervezetet. Köszönöm szépen. Következő napirendi pont a 8-as. A 8-as napirendi pont keretében javaslom direkt odaítéléssel azt leszerződni azokat a Miklósvárdi és Felsőrákosi területeket, legelő területeket, ami a város magánvagyonában van, és amelyre az eddigi bérők tettek le igényléseket. Beszéltünk a frakcióban, hogy miért direkt odaítéléssel. A tavaly egy nyílt licittel szeretünk odaadni egy területet, viszont a prefektúra felhívta a figyelmet, hogy a tavalyi 26-os számú határozatunk, amelyben a nyílt licitet írtuk ki, az nem törvényes, ezért amennyiben van kérés, amely lefedi az illető területeket, akkor nem licitet kell szervezni, hanem elsődlegesen ezzel a direkt odaítéléssel kell megoldani. Ebben a pillanatban ugye a Felsőrákosi, a Miklósvárdi területekre az eddig is ezeket a területeket bérlő gazdálkodók vagy szervezetek tettek le igénylést, átfedés nincs, így teljesen rendben van ez a direkt odaítélés. Kérem tisztelettel az elfogadását. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottság megtárgyalt és elfogadásra javasolja, kérdem a kettős szakbizottságot is. Megtárgyaltuk és elfogadásra javasol. Kérdések, javaslatok? Én feltennék egy kérdést a programosságban. Az összes területen van fedve akkor most? Igen. Tehát január folyamán beérkezett kérések szerint
le van fedve a terület, de a kérések között átfedés nincsen. Köszönöm szépen. Szóval más kérdés vagy javaslatokkal van még? Nem nincs, akkor kérem szavazunk. Gyula, ki van mellett, hogy elfogadjuk a területet? Köszönöm szépen. 9-es, 10-es, 11-es. Igen, így van, elnök úr, együtt tárgyaljuk ezt a hármat. A tavaly sikerült megnyerni egy olyan pályázatot, amely 3,5 millió értékben, a 3 tanügyi intézményünk számára felszereléseket biztosít, és ezeknek a beszerzését kell elindítsuk. A 9-10-11-es tanácshatározat tervezet mindezeket az odaítélési ICI dokumentációkat tartalmazza, és azért tárgyaljuk egyre, mert a tartalmi gyakorlatilag jogilag ugyanaz, procedurálisan ugyanaz. Az egyik keretében kimondottan a buldozatot fogjuk beszerezni, a másik keretében a felszereléseket, valamint a személyzeti eszközöket, és a harmadik keretében pedig az informatikai eszközöket és a digitális adatközvetítés eszközeit. Ez szerint volt letéve már a pályázat is, és a törvény arra kötelez, hogy ilyen úgynevezett közbeszerzési kodifikáció szerint megszervezett liciteken ítélik oda ezeket a szerződéseket. Év végéig kell lezárni ezt a projektet, elkészültek a dokumentáció, kérem tisztelettel a jóváhagyását, hogy indíthassuk a licitet. Igen, szavazni mindenki külön fogunk szavazni, a 9-es napi rendi pontról beszélünk most. Ez a butózatról szól, az egyes szakbizottság megtartott és elfogadása javasolja, a Hármas szakbizottság is megtartott és elfogadása javasolja. Köszönöm szépen, kérdések, javaslatok. Ha nincsen, akkor kérem szavaznunk, ki van mellett, hogy elfogadjuk a területet. Köszönöm szépen. A 10-es napi rendi pontról ugyanúgy kérem a szakbizottságot, a 3 szakbizottságot. Hármas szakbizottság elfogadása javasolja. Az egyes szakbizottság is megtárgyalt és elfogadása javasolja. Kérdések, javaslatok itt vannak. Ha nincs, akkor kérem szavaznunk, hogy ki van mellett, hogy elfogadjuk a területet. Köszönöm szépen. És a 11-es ez a informatikai rendszerekről szól, hogy ezt a bizottság megtárgyalt és elfogadása javasolja, a 3 szakbizottság. 3 szakbizottság is elfogadása. Köszönöm szépen. Kérdések, javaslatok. Ha nincs, akkor kérem szavazzunk róla, ki van mellett, hogy elfogadjuk a területet. Köszönöm szépen. 12-ös napirendi pont. 12-es napirendi pont ugyancsak egy közbeszerzésről szól, elkészült a dokumentációja a 12A, 12B tömbházak mérsékelt energetikai renoválására. Ezt a munkálatot fogjuk kilicitálni, kérem tisztelettel az elfogadását, hogy tudjuk elindítani a közbeszerzést. Egyes szakbizottság megtárgyalt és elfogadása javasolja, kérem a 2 szakbizottság. 2 is megtárgyalt és elfogadása javasolja. Köszönöm szépen. Kérdések, javaslatok ezzel kapcsolatosan. Ha nincsen, akkor kérem szavazunk a határozatterületről, ki van mellett, hogy elfogadjuk a határozatterületet. Köszönöm szépen. 13-as, 14-es kimaradt, 15-ös napirendi ponttal folytatjuk. 15. napirendi pont keretében javaslom elfogadásra azt a közbeszerzési dokumentációt, amely kórházukban rendelkezésre vonatkozik. Ez egy több éves beruházás, ebben a pillanatban költségvetés szerint 1.400.000 áll a rendelkezésünkre, és ha elindítjuk, akkor már az idén a 270 méteres tartályt, a víztisztító berendezés, valamint a generátor fel tudjuk állítani. Kérem tisztelettel az elfogadását. Egyes szakbizottság megtárgyalt és elfogadása javasolja, kérem a 2 is megtárgyalt és elfogadása javasolja. Köszönöm szépen. Kérdések, javaslatok. Ha nincsen, akkor kérem szavazzunk a határozatterületről, ki van mellette. Köszönöm szépen. 16-os az egy beszámoló. Szóval teszi meg, vagy? Igen, a 16-os napirendi pont keretében kötelességen beszámolni az önkormányzatnak a 2023-as évet illetően a személyi gondozóknak a tevékenységéről. Elsősorban azt mondanám, hogy 40 ilyen állás van, amíg a 40 be van töltve a jelenlegi jelentés elkészítésekor. Problémák, egyetlen egy probléma kivételével nem voltak. Ezt az egy problémát viszont a médiából valószínűleg mindenki ismeri. Itt a bodosi gondozott Antal Szente Mónikának a helyzetéről van szó, amelyet eléggé mediatizáltak a
tavalyi esztendőben, úgyhogy ezt sem tartom szükségesnek ennél részletesebben ismertetni. Az önöknek megküldött jelentésben minden információ benne van, ami szükséges ahhoz, hogy tudomást szerezzenek erről a tevékenységükről. Köszönöm szépen. Kérem a tanácsot, hogy szavazzunk róla, hogy tudomást szereztünk erről a beszámolóról, tehát ki szerzett tudomást, aki van mellette. Köszönöm szépen, együttesen a 17-es napirendi pont következő utcák. A 17-es napirendi pont keretében és a 18-as napirendi ponttal is együtt említem, talán a 17-es, a 18-as kellett volna legyen. Az elmúlt esztendőben az építési engedély kiváltása előtt jóváhagytuk a 7 utcából álló helyi utak felnyitása című projektcsomagot, és ennek a keretében fel tudtunk tenni a beruházási listára 2 beruházást, az egyik a Petőfi és a Gyöngyvirág utca, a másik pedig a Baróti Szabó Dávid utca. A lici dokumentációt az utolsó ülésünkben elfogadtuk a Petőfi és a Gyöngyvirág utcára, el is indítottuk a licitet, viszont nem jelentkezett senki. És az érdeklődőktől azt mondjuk, hogy kevés az az összeg, ami rajta van, az árak közben megmódosultak. Elindítottam még egyszer a licitet, második alkalommal sem jelentkezett senki, úgyhogy ebben a pillanatban abban a fázisban vagyunk, hogy amennyiben így marad, akkor ezt a hitelezést nem lehet megoldani. Ezért a tegnap előtt írásban fordultam a tervezőhöz, hogy aktualizálja az összegeket, aktualizálta, és a licitet újra elindítjuk a Petőfi és a Gyöngyvirág utcában. Egyetlen tételben változik gyakorlatilag, hogy a becsült érték, amely 1.512.000 volt, most 2.038.000 lesz, és amennyiben a liciten jelentkezők lesznek, akkor meg lehet valósítani ezt a elkövetkező folyamatát. Kérem tisztelettel a 17-es napirendi keretében ezt a dokumentációt a megváltozott összeggel és minden egyébben úgy, ahogy volt a múlt alkalommal elfogadni. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottság 17-esről beszélünk most először. A 17-es napirendi ponton meg ugye a betétszakról szól, meghallgatása és elfogadásra javasolja a kérdések, javaslatok ezzel a napirendi ponttal kapcsolatosan. Tényleg kérdések fogalmaznak. Mivel megnőtt az értéke, a költségvetésbe is kellene majd aztán ezt. Igen, kell majd, tehát a lici dokumentációt el lehet fogadni, el lehet indítani, a szerződést is el lehet írni, viszont a kivitelezés folyamán, amíg tart, a nyertes ajánlatra kell alakítsuk a beruházási listát, amit egyféleképpen látok megoldani, hogy a Baróti Szabó Dávid utca összegét csökkentjük, és a Petőfi utca összegét ezt teljesen kiegészítjük a megajánlott értékre, hogy ezt tudjuk elvégezni, és akkor a Baróti Szabó Dávid utcából, ami marad, azzal indítjuk el ezt a oda tartozó közbeszerzést, és remélhetőleg azt ki tudjuk pótolni nagy nyertes ajánlat esetén az év második felében. Köszönöm szépen. Más kérdés, a javaslat, ami csak a kérdés szavazunk róla, tudom mellett, hogy elfogadjuk a hallgatókat. Köszönöm szépen. Egyébként a 19-es kimarad, utolsó napi rendi pont a különböző. 18-as. Nem szavaztunk. Bocsánat, elnézést. A programás kerül is ez az utca, a tulajdonképpen a pályázatnak része, amelyik a 7 utcát foglalta magába. Szavazunk a 18-asról is, tehát a 18-as napirendi ponttal kapcsolatos az egyes szakbizottság megtárgyalt és elfogadásra javasolta. A kettő szakbizottságot is megtárgyalt és elfogadásra javasolta. Köszönöm szépen, akkor most szavazunk a 18-as napirendi pontról. Ki van mellett, hogy elfogadjuk? Köszönöm szépen, és köszönöm, hogy szóltak. Ez a Vakimia. Igen, utolsó napirendi pont a 20-assal különféle előszkérünk, hogy a 20-as napirendi pont keretében javaslom, hogy a Gámózás Általános Iskola a költségvetésében az E forrásból 1468-98-ban is összeget helyezzünk át az A forrásba. Ennél 498-ra vagy 68-ra ennél 20-ban nem érdekel. Köszönöm szépen, egy eszemülőben megtartjuk és elfogadásra javasolja kérdések, vagy javaslatok ezzel kapcsolatosan. Ha nincsenek, akkor kérem szavazunk, ahol feladat ki van mellett, hogy elfogadjuk.
Köszönöm szépen. Napirendi pontok végre értünk, van még a különféle ezzel kapcsolatosan a foglalásoknak hangalatai közölni való a tanács. Egyetlen örvendetes dolgot szeretnék mondani, mindig az önkormányzati képviselők területi érdekeltségüktől függően rákérdeznek egy beruházásra, és hát Kotec Attila többször megkérdezte, hogy mikor fogják aszfaltozni a felsővárost. És ugye szoktam mondani, hogy utólag megmondani, tehát tisztelt képviselő, le van aszfaltozva. Tehát utólag már meg tudom mondani még a dátumot, és sőt az órát is, mettől meddig tartott, de előzetesen továbbra sem tudok ennél többet mondani. Viccet félretéve örvendetes az is, hogy az első aszfaltréteg rákerült az olasz Teleki útra, ez pontosan a március 15-i ünnepségünk kerülés közepén kezdődött, de szerencsésen megoldódott, és most már látható, hogy a városban a sárnak meg a pornak a behordása az megszűnt, ami egész télen kínozott minket. Jövő héten a szegélykövek lerakásával folytatják, és remélhetőleg a főpillanatban belül kész lesz az a munkálat is. Illetve április 20-a környékén a Ivaszfalvi főút is el lesz készítve, lesz aszfaltozva, és azt kívánom, hogy a helybeliek és az átutazók is élvezzék ezeket a új beruházásokat. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Én is örvendek, hogy a testről a helyezésre került, és a haladnak a többi utcát helyreállításával, és más kérdések vagy javaslatok vannak. Igen. Csak én javaslom a kérdés, ugye a Facebookon is ez év múlt már ugye hallatszott, hogy akkor a Petőfi utca el lesz készítve, még abban a mandátumban. Volt egy olyan is, hogy nem sikerült az létszében nem nagyon ellenkeztem, akkor most van konkrét ellenkezett, akkor tudjuk az érdekelet az összeget, akkor most van biztos. Még mindig nem. Nem mondod, mondja végre. És akkor az a kérdés, hogy ha van, hogyha nincs, hogyha lesz, akkor ez mennyi időt lesz fel, mert ugye ez többen érdeklődés. Főleg így, hogy most már közeledik az, hogy meg elkészítik, el lesz készíteni. Igen, tehát nincsen kivitelező. Kivitelező akkor van, amikor valaki elteszi, benyújtja az ajánlatát. Én elbírálva is, akkor utána a szerződésben. Ebben a pillanatban azt mondjuk, hogy az első közbeszerzésen volt 2 feliratkozó, ezt lehet látni, azt írja, hogy 2 feliratkozó, de ajánlat nem érkezett. A második alkalommal a feliratkozó sem volt. Ezért megkértük a tervezőt, hogy dirál fölül a költségvetés listát, aktualizálja magyarul mostani árat. És akkor, ahogy ez a tanácshatározat megszületik, ismét elindítjuk, és a 3 hét múlva fogjuk látni, hogy van egy jelenés a megművelt értékkel. A megművelt érték és a kísérték és nem teljesen sem megtéveszteni, hiszen mindig a piac dönt. Az a vállalkozó fog árámat átérnek megéri, és ami a megéri, tehát végül is majd a legkedvezőbb árámat fog járni. Ami az időtényezőt illeti, a helyi, ennek az önkormányzatban mandátum októberig tart, tehát októberig elszögezni. Köszönöm szépen! Olvasólag is vagy javaslat. Ha nincs, akkor megköszönöm szépen a tanácsos folyamatnak a mai ülésen. Részletet is szavazatot hangozzák alkalmazásokat, tudomást hivatal alkalmazottai az ülésben zárt. Kellemes éjszakát!